Hajlamos vagyok azt csinálni, amit nem lenne szabad. Tűzön járok. Csukott szemmel vízisízek. Zongorázni fogok Mi van, időskoromban. kis Gyilkol az ideg, mi? Jaj, nem bírsz magaddal. Egyik cigit nyomod el a másik Én után. mondtam, mit mondtam neked? Nem megmondtam, mert én szóltam. És mikor szóltam neked? Már réges-régen. Fokozzuk fel kicsit a hangulatot, csináljunk egy bulit, egy jó nagyot. Buliztak a rajok, táncoljatok csajok. Francba! Minek tető egy robogóra? Mi vagyok én, pápa? Néni Zsolt, brother! Nem megy! Könyörgöm, nem megy az angol! Hiszen maga ki van szárkásodva? Ez izompöcsfej, színizom, ez a mellizom. Tényleg kockás lett a hasa, de fasza! Sikít a vacska. Lecsap a korbács újra. Megfogták a cigány gyereket, a rendőrök pedig nem tudott semmit, ez olyan hirtelen. Nem látod mi ez? Mi ez? Nem látod mi ez? De mi ez? Szipó! Ezt a karomat teljesen leszakították. De visszaraktam ezzel a karommal. Figyelj, lépj egyet hátra, és szó szerint baszd arcom magad!